Gratulálunk, iszonyatosan kemény meccs volt. Belülről mikor kezdtetek el számolgatni? Hát csak a legvégén, amikor azt hiszem, hogy pont 5 ponttal vezettünk, és az ellenfél jött, akkor kezdtünk el számolgatni, hogy mennyi is a jó. Már előtt egyébként nem is nagyon gondoltunk rá, nyilván benne volt a fej, hogy mindenkinek átment rajta, hogy mennyivel is kell majd nyerni, vagy mennyivel is kaphatunk ki, ha esetleg úgy alakul. Hát úgy alakult sajnos, de szerencsére azért végre jól jöttünk egy ilyen körbeverésből. Mi döntött szerinted? Itt sokáig úgy nézett ki, hogy a beloruszok egyszer nem tudnak dobást rontani. Az első fél időben tényleg így éreztük mi is, aztán hát a másik fél időben se dobtak rosszul, de talán ott egy kicsit visszaestek, illetve mi is azért kicsit fel tudtuk venni a versenyt, beesett néhány dobásunk, és ennek volt köszönhető, hogy végül csak annyival kaptunk, hogy még tovább jussunk. Hát egy meccset kell még nyerni ahhoz, hogy a feljutás meglegyen. A finn Montenegró győztesével játszotok az elődöntőben, hogy készültök? Én úgy gondolom, hogy hogy bejutottunk, ennél többet már nem várhat el senki, ettől függetlenül azt tűztük ki célnak, és továbbra is az a célunk, hogy bejussunk az A-divízióba. Én szerintem egy nagyon nagy közönség előtt, egy ilyen hangulat mellett van esélyünk arra, hogy egy vagy akár 2 meccset is nyerjünk, de mindenképp bravúr kell hozzá, és sokkal jobb védekezés, mint ma vagy a szlovákok ellen. Például egy olyan kérem, mint mondjuk a macedónok ellen, akkor én úgy gondolom, hogy meg lehet a 3 közültás, vagy talán még merészebb álmokat is szövegethetünk. Szegedről vársz szurkolókat, vagy üzensz nekik valamit? A családom az összes meccsemen itt volt, úgyhogy ezt ennek nagyon örülök, hogy elkísértek. Én úgy gondolom, hogy erre a Final Four-ra a barátaim is el fognak jönni. Bízom benne, hogy minél többen meglepnek majd itt a nézőtéren, és a hangjukkal segítik a csapatot. Köszönöm szépen!